Nagyon különleges ember, aki nagyon erősen a hitben járt, és ez nagyon fontos, és ezt meg lehet tőle tanulni, vagy így érdemes. Ez az utazás, ez legalábbis engem erre sarkalt. Körülbelül 1 évvel ezelőtt fogant meg az a gondolat, hogy Pál apostol nyomába kell eredni. Fogalmam nem volt, hogy ez akkor mit jelentett. Nem tudtam, mi ez. Ezek hívó szavak voltak. Lélekszám szerint 276-an voltunk. Amikor megvirradt, a szárazföldet nem ismerték fel, de egy öblöt vettek észre, amelynek lapos volt a partja. Itt járt 3 napot töltött Szirakúzában. A hajó farából 4 horgonyt vetettek ki, alig várva a virradatot. Az lett volna helyes, férfiak, ha rám hallgattak, és nem indulunk el Krétából, hogy elkerüljük ezt a veszélyt és ezt a kárt. Én azonban most is azt tanácsolom nektek, hogy bizakodjatok, mert egy lélek sem részel közületek, csak a hajó. Pál apostol számunkra példa. A Pál apostol nyomában című dokumentumfilmben olyan helyszíneket mutatnak be, ahol az apostolok cselekedetei szerint Pál apostol is járt. Előbb ebből láthattunk részleteket. Köszöntöm a rendhagyó vitorlás túra egyik résztvevőjét, Zámbori Somát, és a rendezőt, Marton Zoltánt. Jó napot kívánok! Miért pont Pál apostol útvonalát követik? Miért pont? Ez a trélerben is elhangzott, mert hogy Pál apostol egy komoly példa szerintem a 21. században, és ez egy elhívásként így megjelent az életemben egy pár évvel ezelőtt, és a saját talentumjaimat, amiket így kaptam a Jóistentől, mint színészként, és teológusként, és tengerészként, nem tudtam másképp kamatoztatni, csak úgy, hogyha Pál apostol nyomába eredünk, mint ahogy így Forrest Gump annó elindult, és elindultunk, mentünk, hajóztunk, és fú, úgy látszik, hogy eléggé komoly érdeklődés van a dologra. Tavaly ősszel 5 héten keresztül vitorláztak, Pál apostol nyomába, voltak Máltán, Szicíliában, Nápolyban. Mit mutatnak be a filmben, nyilván a helyszíneken kívül? Tehát először is ez a film, ami elkészült, ez egy 27,5 perces film, amiben most egy részletet lehetett látni. Amikor mi ezt a projektet elindítottuk, akkor egy 3 perces film volt a cél. És ahogy így alakultak a dolgok, elkezdtünk forgatni, és kijött ez a bizonyos hossz, ami arra jó, hogy majd folytatni lehessen ebben a hosszban különböző más stációkon. Jelen pillanatban ez az első 0. rész, ez nekünk is egy teszt. Ez a film, ez gyakorlatilag 0 forint költségvetésből készült, és mi azt akartuk látni, hogy hol vannak a jó és a rossz részek. Ezeket elemezzük folyamatosan, és amikor majd ősszel újra útnak indulunk, akkor már ennek tükrében fogjuk folytatni a forgatást. Rendezőként egyébként ön is részt vett a túrában? Tehát ott volt a helyszínen végig? Igen, ahogy a Soma mondta, ez egy 6 hetes túra volt, mi a nagy stábunk, az feleségem meg én. Összesen 10 napot vettünk részt, a tartalmilag úgy lehet mondani, talán a legérdekesebb részben ez a Málta-Szicília közti rész, ahol mi ugyanúgy, mindamellett, hogy forgattunk, legénység is voltunk, tehát nekünk nem csak az volt a feladatunk, hogy a kamerát tartjuk és közben pihenjünk, amikor megyünk, hanem amikor pihentünk, akkor is dolgoztunk, mannschaftoltunk, ahogy ezt lehet mondani, a feleségem volt a hajószakács, úgyhogy ez egy nagyon intenzív 10 nap volt. Ezen kívül még 2 másik részen volt egy nagyon kedves operatőr kollega, a Bence, aki csomó vágóképet csinált, meg más ügyből forgatott, és még egy harmadik srác volt, a Gergő, aki egy kamerát felszerelt egy helikopter, távirányítható helikopterre, és azzal röpködött körbe, és tett felvételeket. Meg lehet-e fogalmazni azt, hogy kinek készült ez az alkotás, illetve önökre hogyan hatott ez a túra? Igen, a pálfordulás. Meg lehet fogalmazni. Én szerintem szól úgy mindenkinek, mert hogy mindenkinek az életében van egyfajta pálfordulás, hogy egyszer csak kap valami olyan gellert, hogy úgy 180 fokkal teljesen más irányba megy az élete. Ezek lehetnek hívők, nem hívők, bármi. Ugye, ha konkrétan vesszük, Pál apostol a pogányoknak volt az apostola. És ő neki volt egy elképzelése, hogy hová menjen, aztán kiderült, hogy neki oda egyáltalán nem kell menni, ezért egy teljesen másik irányba indult el. Tehát mindenkihez nyilván nem lehet szólni,
szólunk azokhoz, akik kíváncsiak a tájra, akik kíváncsiak az igére, akik kíváncsiak egy 21. századi, másképp nyelven, egy frissebb, fiatalosabb nyelven fogalmazott kultúrevangelizációra, illetve szeretnénk egy olyan filmalkotást letenni az asztalra, amilyet talán eddig még nem tettek le. Annyit még hozzáfűznék, hogy gyakorlatilag, ha célközönségről beszélünk, mindenkinek készült. Tudom, mindig ez egy ilyen sablon, hogy mindenkinek készült, de mi ezt, hogyha vallási oldalról is nézzük, deklaráltan így is fogalmaztuk meg, hogy vallástól független, hittől független, bárki, aki úgy gondolja, hogy beszeretné ezt fogadni, érdekli, szívesen, welcome on board, ahogy szokták mondani, várjuk a fedélzeten. Nyilván nehéz válogatni a helyszínek közül, de mégis van-e kedvencük, vagy mi lehet az, amit a nézőknek leginkább ajánlanak, mert annyira különleges és sokat ad? A filmnek a csúcspontja az őszi forgatásnak a zarándok végállomása, mint olyan, az tényleg Máltán, a Szentpálöböl, ahol is hajótörést szenvedtek. Ez volt az őszi forgatás. Ugye az apostolok cselekedetei utolsó könyveit vettük alapul, és szó szerint is az ige így hangzik el a filmben. Az idei útnak pedig állomásai azok kifejezetten a 2 korintoszi levél, illetve az efézusi levél. Tehát konkrétan ezzel a 3 levéllel fogunk foglalkozni. Hol lehet látni a filmet? Jelen pillanatban még nálunk, tehát hogyha bárkit érdekel, szívesen átküldünk egy linket, de már folynak tárgyalások, és ezek a tárgyalások úgy néz ki, hogy egyre komolyabbak lesznek. A film már kint van az Egyesült Államokban is, úgyhogy egy ottani tévécsatorna komoly érdeklődést tanúsít az anyag iránt. Meglátjuk, mi hagyjuk a dolgokat felénk haladni, nem fogunk rágörcsölni erre. Lesz folytatás, azt már elmondták, de mégis hány részre készülnek? Most 3 részre készülünk. Én azt gondolom, hogy 3 rész fog beleférni, most nem csak 10 napot leszünk a hajón a somáikkal együtt, hanem 6 hetet. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek. Mi köszönjük a lehetőséget.